Szeretettel üdvözöllek! Ravai Edith, gyógytornász, életmód tanácsadó, egészségmentor vagyok. Hiszem és tudom, hogy legdrágább kincsünk az egészségünk. Mikor férjem megbetegedett, a családi életünk teljesen felborult. 3 gyermekemmel nagyon nehéz éveket tapasztaltunk meg. Mindent megtettünk, és odaadtunk volna gyógyulásáért. Ekkor döntöttem el, hogy én az egészség útját választom a betegség útja helyett. Ezzel gyermekeimnek is példaként szolgálok. Az elmúlt 35 évben több 100 000 embernek segítettem, szenvedélyem, küldetésem, hivatásom, hogy segítsek. 2024 tavaszán ismertem meg az Egészség útja programot. Olyan támogató, szeretetteljes közösségbe kerültem, ami segített eligazodni, ismereteket adni a legújabb lehetőségekről, holisztikus szemléletben, gondolkodásban, az egészséggel kapcsolatban. Engedd meg, hogy arra inspiráljalak, hogy vedd az irányítást, a felelősséget önmagadért. Élj testi, lelki, szellemi jólétben. Segítek, hogy szeretnéd, vedd fel velem a kapcsolatot, ha úgy érzed, add meg az elérhetőségedet, és felveszem veled a kapcsolatot. Tarts velem az egészség útján, várlak szeretettel.